Halló? Halló! Kivel beszélek? Szervusz, fiam! Dr. Michael Jocks. Halló? Halló? Halló, hát most hallózgatunk egy óráig? Szervusz, érdeklődenék a Lada után. Te hány éves vagy? 9. Akkor engem csak magázódni. Májszúr. Mondjad? Mondjad, hogy Májszúr. Basszus. Köszönöm szépen. Na mi van a Ladával, csávó? Eladtuk. Kész, ennyi? Igen. Várjál már. Fütyül hátul a Lada? Benne volt ilyen fütyülő a kipufogóba? Jó, ment. Benne volt ilyen fütyülő a kicsit fütyülő. Milyen fütyülő? Hát, hogy fütyült a Lada, mert én tök ecsédi vagyok, ecsédi gyerek, azt én szeretem a faluladákat. Kinder tojás volt a izén a antennán? Antennán volt, vagy 4 kinder tojás? Halló?